Na szevasztok srácok, itt lennénk egy új videóba. Ebbe a videóba ugyanúgy tűzijátékokat szeretnék bemutatni. Itt ez ilyen, hát én ilyen fekete sikolynak hívom, amúgy ilyen sikolyrakéták ezek. Ez kék sikoly. 250 forintért tudtok venni, csak ezek régiek, ezek nem tavalyiak, azt hiszem, mert a mostani sikolyok már nem annyira robbannak, mert petárdának minősítették, vagy mi a cuccos volt, valamilyet hallottam, és kivették belőle a robbanóanyagot, szóval csak sikít, úgyhogy ha valamelyik nem robban föl, az azért van, mert hát ja. Szóval 250-ig tudtok venni, kettes kategória mind a kettő, kiveszem, megmutatom. Itt a kék, pedig van a fekete, most kettőt szedtem ki. Igazából ezt úgy kell használni, hogy fogjátok, lerakjátok egy dobozba, üvegbe, vagy valamibe, ne leszúrjátok a földbe, mert akkor nem száll föl, és ott fog elrobbanni lent. Szóval én már többször jártam így. Akkor ez azt csinálja, ugye azt is elmondom, hogy ugye felszáll, közben sikít, és akkor végén robban már amelyik. Amúgy a sikolyokat hát úgymond igazából szeretem, mert ugye ezek voltak az első tűzijátékaim, amivel elkezdtem ezt a tűzijátékozást, meg minden. Úgyhogy igazából ezeket tökre szeretem, meg minden, úgyhogy ja. Hát és 12 darab van egy csomagban. Hát úgyhogy ennyit szerettem volna elmondani, úgyhogy mindkettőből lesz teszt, úgyhogy azt majd a videó végén csáztok.